Nem változtak a tervek, három ütemben újítják fel a történelmi avast. Ma van a kóborállatok világnapja, aktuális problémákra is szeretnék felhívni a figyelmet. Ünnep az amerikai foci csapatnál, 10 éves a miskolci Renegades. Jó estét kívánok, kezdődik a híradó 2022. augusztus 16-án kedden 18 órakor. Jönnek a részletek. A történelmi avas fejlesztésének első üteme megvalósult. Néhány nap múlva átadják a horvát tetőn kialakított többszintes játszó és szabadidőparkot. A modern, izgalmas játékelemekkel kialakított zöld terület már most is sok családot vonz. A fejlesztések sora azonban ezzel nem ér véget. A remények szerint még idén elindulhat a második ütem kivitelezése, ezúttal az avasi kilátót újítják fel. A beruházásra 530 millió forint áll rendelkezésre. Pár nap múlva átadják, de a gyerekek már birtokba is vették Miskolc legújabb, legnagyobb és legmodernebb játszóparkját. A horvát tető átalakításával, egy többszintes, számos élményelemmel, játszótérrel, gördeszkaparkkal és kutya agility pályával lett gazdagabb Miskolc. Az építkezés tavaly indult, mára pedig teljesen elkészült. Ezzel a tervezett nagyszabású fejlesztés első üteme megvalósult. Mindazok a játszóeszközök, azok a tematikus lépcsősorok beépítésre kerültek, amelyekről tavaly évben 11 hónappal ezelőtt beszéltem. Ennek az átadása, az ünnepélyes átadása egyébként ezen a héten fog megtörténni, tehát polgármester úr átadja a miskolciaknak, akik ezt most már jogszerint is birtokba vehetik, bár tudjuk, hogy azért sokan már kilátogattak és megnézték ezeket a fejlesztéseket. A munka azonban nem ér véget. A történelmi avas fejlesztése a tervek szerint továbbra is három ütemben valósul meg. Az állításokkal ellentétben a második ütemben a kilátónak a felújítását fogjuk megvalósítani. Simon Gábor elmondta, a tervek, a kiviteli dokumentációk elkészültek, és a közbeszerzési dokumentáció is összeállt. Így a remények szerint még idén elkezdődhet a beruházás. Az jelent meg a sajtóba, hogy a kilátó építési engedélye lejárt, és hát ez micsoda óriási problémákat okoz. Hagy mondjam el önöknek, hogy a kilátó felújításának nincs építési engedélye, nem is kell építési engedély. Egy épület felújítása bejelentés köteles, a bejelentés az megtörtént. Simon Gábor hozzátette, jelen pillanatban a kilátó felújítására 530 millió forinttal rendelkezik a város, a becslések szerint pedig ez az összeg elegendő a megvalósításhoz. Bár az előző városvezetés 2011-ben már ígérgette a kilátó felújítását, de tudjuk, hogy 2019-ig nem tette meg. Mi egy sokkal nehezítettebb pályán dolgozunk folyamatosan. Ennek ellenére most is nagyon reménykedünk benne, hogy minden olyan engedély rendelkezésre fog állni, ami alapján idén a kilátónak a tényleges kivitelezése meg fog tudni kezdődni. A második ütem után pedig a harmadik ütemben a kilátó előtti terület felújítása fog megvalósulni. Egy amfiteátrum-szerű tér kialakítását és új sétányok kiépítését tervezik. Ez a projekt is jól halad, jelenleg a közbeszerzési dokumentáció összeállítása zajlik, zárta gondolatait Simon Gábor. Távhővezeték meghibásodás miatt augusztus 16-án a délutáni óráktól szünetel a melegvízszolgáltatás, az avas 1-es, 2-es, 3-as ütemében áll a Mihő közleményében. A távhőszolgáltató szakemberei megkezdték az üzemzavar elhárítását. A hibás vezetékszakasz kizárását követően tudnak majd pontosabb információkat adni az 1-es ütemek szolgáltatásának újraindításával kapcsolatban. Civilekkel együttműködve Miskolton is megalakította erdővédő körét az LMP. A körök feladata az, hogy megmutassanak a nyilvánosságnak minden olyan fakivágást, melynek nincsen magyarázható oka. A párt társelnöke és megyei elnökségének tagja sajtótájékoztatón elmondták, minden civil és jogi eszközt megragadnak annak érdekében, hogy megvédjék az erdőket. A
A fakitermelést könnyítő kormányrendelet ellen tiltakozik az LMP, mondta Miskolcon a párt társelnöke. Kanász Nagy Máté arról beszélt, hogy újabb és újabb lépéseket tesznek annak érdekében, hogy a kormány visszavonja a rendeletet. Mint mondta, minden civil és minden jogi eszközt megragadnak annak érdekében, hogy megvédjék az erdőket. Ezért fordultunk eddig a köztársasági elnök asszonyhoz, a volt köztársasági elnökhöz, az ombudsmanhoz. Ezért indítottuk a petíciónkat, amit közel 60 ezeren írtak már alá. Ezért tartottuk Budapesten az Agrárminisztérium előtt a sikeres tüntetésünket, ahol közel 10 ezer civil állampolgárral együtt követeltük ennek a rendeletnek a visszavonását. És ezért alakították meg hétvégén az erdővédő köröket, amelyek segíthetnek megakadályozni az indokolatlan fakivágásokat, tette hozzá. Azt látjuk, hogy az együttműködés és a civil összefogás tud segíteni, és a nyilvánosság erejével és a civilek egyesülésével tudunk nyomást gyakorolni a kormányra, hogy visszavonja ezt a rendeletet. Ezt az üzenetet szeretnénk közvetíteni mindenhol, minden megyében és minden városban, minden településen, hogy arra kérjük az embereket, csatlakozzanak ezekhez az erdővédő körökhöz. A megyei erdővédő kör már aktív, a hétvégén 200 taggal alakult meg. Erről már a párt megyei elnökségi tagja beszélt. Már is találtunk olyan tarvágott területeket, amiért későbbiek folyamán már meglévő információink, hogyha meglesznek hitelesen, akkor azokat le fogjuk közölni. Nagyon szépen kérünk minden embert, látva azt, hogy mekkora volt itt az erdőtűz nem régen itt Miskolc környékén, Miskolc itt a hegyekben, a gyönyörű erdeinket megvédve, minél többen csatlakozzanak ehhez a kezdeményezéshez. Vince Károly Mátyás hozzátette, az erdőket óvni kell és meg kell őrizni a következő generációnak. Éppen ezért arra kérte a Miskolcon és környéken élőket is, hogy jelezzék a pártnak, ha szennyezést, szemetelést vagy illegális fakitermelést tapasztalnak a bükkben. Kábítószer gyanús anyagot és több százezer forint készpénzt találtak a rendőrök annak a férfinak a lakásában, aki ellen tavaly indult büntetőeljárás. A férfit azonnal előállították. A rendőrség minden kábítószerrel kapcsolatos ügy felderítésére kiemelt figyelmet fordít. Így másztak be a rendőrök annak a férfinak a házába, aki ellen kábítószer kereskedelem miatt folytatnak eljárást. Maga a büntetőeljárás még tavalyra nyúlik vissza. Több mint egy éve zajlik már ez a nyomozás. Nem véletlen, ugyanis azért ez egy elég komplex és összetett több szálon futó nyomozás. A kollégák már ez idáig számos szemét hallgattak ki az ügyben, többfelé folytattak kutatást, adatgyűjtést és egyéb nyomozati cselekményeket. Többek között már 5 gyanúsítottat hallgattak ki az ügyben, illetve különböző lefoglalásokat is foganatosítottak. A házkutatás pedig ezúttal is eredményes volt. Kábítószergyanús anyag és több százezer forintnyi készpénz lapult a szekrényben. Falhoz állították, úgy motozták meg a fiatal gyanúsított férfit. És szinte azonnal kattant a bilincs a gyanúsított csuklóján. Ez az eset nem egyedülálló. A Miskolci rendőrkapitányság több kábítószerrel, illetve új pszichoaktív anyaggal kapcsolatban folytat nyomozást. A hatóságok rendszeresen próbálják felhívni a figyelmet arra, hogy ezeknek az anyagoknak a fogyasztása milyen veszélyekkel járhat. Ezeknek a szereknek az összetétele folyamatosan változó. Nem lehet azt tudni a fogyasztóknak, hogy éppen most milyen összetételűt vásárolnak meg. Ezeknek a hatása kiszámíthatatlan. Sajnos számos olyan esetet tudnánk felsorolni, amikor tragédiával végződött az eset és elhunyt a fogyasztó. Nem lehet biztos abban senki sem, hogy már egyszer fogyasztott, és azt bízik benne, hogy továbbra is a számára jónak vélt hatást fejti ki, hanem bizony lehet, hogy éppen a második szál spanglinak az elfogyasztása mondjuk már bizony tragédiával végződik. A sajtószóvivő hozzátette, a rendőrség kiemelt figyelmet fordít minden kábítószerrel kapcsolatos ügy felderítésére, és fokozottan figyelik a kereskedelemben résztvevőket. Számos ügy jelenleg is folyamatban van. Ma van a kóbor hontalan állatok világnapja. A kezdeményezés az Egyesült Államokból indult 30 évvel ezelőtt. Az ünnep célja, hogy ráirányítsa a figyelmet a kóborállatok menhelyen történő elhelyezésére,
az örökbefogadás fontosságára és a nem kívánt szaporulat megakadályozására. Az egyik miskolci menhelyen évente 7-800 állat fordul meg, jelenleg kialakult gazdasági helyzet miatt a Világnap is új üzenetet hordoz idén. A menhelyek nagyobb együttműködést és felelősségteljesebb hozzáállást kérnek a lakosságtól. Kötés a lábán és varrás nyomok a nyakán. Oszi súlyos sérülésekkel került be a menhelyre körülbelül 2 héttel ezelőtt. Miskolctól nem messze egy faluba találtak rá, súlyos sérülésekkel, a nyakán be volt vágva egy ilyen madzagszerű valami, és a lábán is, ami annyira belevágott a húsába, hogy teljesen szétnyílt, így gyors műtétre volt szüksége. Nagyjából 2-3 éves lehet, és annak ellenére, hogy korábban mennyire kegyetlenül bántak vele, imádja az embereket, nagyon barátságos mindenkivel. Oszi története sajnos nem egyedülálló. A menhely vezető elmondta, hetente, 2 hetente hoznak be hasonló állapotban lévő megkínzott kutyákat. Törpilla a menhely legkisebb lakója. A bántalmazott állatok mellett gyakran érkeznek kiskutyák is. Hetente akár 4-5 kölyökkel gyarapszik a befogadott állatok száma. A Miskolci Állatsegítő Alapítványnál évente 7-800 állat fordul meg. A Kóbor Hontalan Állatok Világnapján egy aktuális problémára is szeretné felhívni a figyelmet a menhely vezetője. A jelenlegi gazdasági helyzet miatt ugyanis a telepek is egyre nehezebb és kilátástalanabb helyzetbe kerülnek. Ezért a lakosság részéről is nagyobb együttműködésre lenne szükség. Most egy kicsit a helyzetünk elbizonytalanodott, hogy fogjuk így tovább folytatni. Mindenképpen azt szeretném itt kérni az emberektől, hogy amikor találnak egy kóborkutyát, nyilván tudom, hogy az az első, hogy felhívják a menhelyet, de próbálják már ők is valami megoldást találni. Mi segítünk abba, ha tudják tartani, hogy elkezdjük esetleg az oltási programjukat, vagy tudunk élelmet is valamilyen szinten adni. Csak annyira tele van a menhelyünk, és annyira nem tudunk minden állaton segíteni, sajnos, hogy nem tudjuk így most hogyan tovább. A Hontalan Állatok Világnapja az Egyesült Államokból indult 30 évvel ezelőtt. Az ünnep célja, hogy ráirányítsa a figyelmet a kóbor állatok menhelyen történő elhelyezésére, az örökbefogadás fontosságára és a nem kívánt szaporulat megakadályozására. Magyarországon a becslések szerint mintegy 2 millió kutya él, ebből 200 000 a kóbor állat. Még ezen a héten lehet szavazni a Kaszás Attila díj idei jelöltjeire. A szavazás augusztus 21-én éjfélkor zárul. A jelöltek között van Harsányi Attila, a Miskolci Nemzeti Színház színművésze is. Rajta kívül Ötvös András, a Hat Szín és Rába Roland, a Proton Színház tagja van még versenyben az elismerésért. A 3 jelöltet 40 társulat tagjai választották ki. A Kaszás Attila díja a hazai színházi élet egyik legrangosabb, nem állami alapítású szakmai elismerése. Az alapítók a díjjal a magyar színművészek méltó szakmai és emberi elismerésén túl Kaszás Attila szellemi hagyatékának ápolását tűzték ki célul. A fiatalon elhunyt színész ugyanis komoly szerepet vállalt azoknak a társulatoknak a közösség formálásában, ahol dolgozott. Voksolni a díj honlapján a kaszasattiladíj.hu oldalon lehet. Egy családias találkozóval ünnepelte megalakulása 10. évfordulóját a Miskolc Renegades amerikai futballegyüttes. A Divízió 2-es bajnokságban szereplő csapat az eltelt egy évtized megidézése mellett díjátadót is tartott, ahol a szezon legjobbjai mellett a csapatért legtöbbet tevők is elismeréseket vehettek át. Igazából én furcsálom, hogy ez még csak 10 éve volt, amikor alakultunk, nekem tényleg többnek tűnik. Vencel Tibor társvezetőedző, a védelem koordinátorának őszinte szavai világítanak rá igazán arra, hogy mennyi öröm és mennyi küzdelem fér bele egy évtizedbe, egy 10 esztendeje működő közösség életébe. A Renegades régi és új játékosai és vendégeik ezt a tartalmas időszakot ünnepelték meg szűk körben, finom falatokkal, a régi emlékek felidézésével. Nagyon elcsépelt a mai világban a család. Emlegetni egy ilyen sportközösségnél, viszont én bátran merem mondani, hogy mi tényleg egy Renegades családként
működtünk és működünk a mai napig. Ez látható itt mögöttem is a srácokon, hogy vannak olyanok, akikkel évek óta nem találkoztunk, és mintha tegnap búcsúztunk volna el. 2014-ben játszotta a Magyar-Amerikai Futballszövetség égisze alatt első hivatalos bajnoki szezonját a csapat, amit meg is nyertek a Renegátok. Ez egy óriási mérföldkő volt az idén 10 esztendős miskolci gárda életében. De minden évben az, amikor a csapat aktuális legjobbjai díjazzák. Elismerést vehetett át most a legjobb védő, az év visszatérője, a Renegade szív kitüntetettje, azaz a csapatért legtöbbet tévő, a legtöbbet fejlődő védő és a legjobb támadó, valamint az év újonca is. Most négyen kerültünk fel a Flag csapatból januárba, és én ugye már hál' Istennek egész sok játék lehetőséget is kaptam a meccsek folyamán, szóval nagyon fontos igen az utánpótlás, hogy tudjuk pótolni a visszavonuló veterán játékosokat, de szerintem jó irányba haladunk. Az ünnepi találkozó ellenére a munkáról, a csapat előtt álló időszak feladatairól is szóltak a Renegátok. Ősszel aktív toborzásba kezd majd a csapat, természetesen azzal a céllal, hogy minél hamarabb hadrafogható játékosokkal gazdagodjon a második évtizedben is a miskolci együttes kerete. A következő napokban sok lesz a napsütés, részletek hamarosan az időjárás jelentésben. Maradjanak továbbra is velünk, nem sokára új adással jelentkezik a Sportpercek. Riportjainkat a minap.hu-n újra nézhetik, én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, további szép estét, jó tévézést kívánok, viszontlátásra!